Az 1997-ben alapított 100%-ban magyar tulajdonú családi cég 6 évvel ezelőtt vette birtokba új telephelyét Szegeden. Az egyik tulajdonos az itt felépült modern irodaházban eleveníti fel a beruházás történetét. Ez egy 8000 négyzetméteres barna mezős ipari terület, ahol régebben a Szegedi Köztisztasági Vállalatnak volt a telephelye, nem kevés szemetet örököltünk, és egy teljesen új beruházást indítottunk el, felújítottuk a régi romos épületeket, illetve egy új raktárcsarnokot és egy gyártóüzemet építettünk ide. A cég alapításakor különböző multinacionális gyógyszeripari cégek számára marketing és értékesítési szolgáltatásokat nyújtott. Később külföldi gyógyszergyártó és forgalmazó vállalatok bízták rájuk magyarországi képviseletüket. Új lépcsőfokot jelentett a társaság életében, amikor saját termékekkel is bővítették portfóliójukat. Saját gyógyszertörzskönyvi dossziékat fejlesztettünk ki, tehát megjelentünk úgynevezett saját gyártású és forgalmazású termékekkel is a piacon. Eredeti tevékenységeik mindegyikét megőrizték, még most is foglalkoznak gyógyszeripari fejvadászattal, multinacionális vállalatoknak is dolgoznak, de egyre hangsúlyosabb a cég életében a saját márkás termékek forgalmazása. Közel 100 termék van a portfóliónkban, ennek jelentős része gyógyszer, az árbevételünk nagyobbik része gyógyszerből származik, de nagyon fontos szerepet vállaltak, és brilliáns termékeket sikerült behozni a portfóliónkba a táplálékkiegészítők és a speciális gyógyászati célra szánt tápszerek körében. Szentgyörgyi Albertet Szegeden különösen nagy tisztelet övezi. A Goodwill Pharma számára is fontos a városban végzett kutatásaiért Nobel-díjat kapott tudós szellemi örökségének ápolása. Miután megtudták, hogy neve hivatalosan is védjegy Magyarországon, nyomozásba kezdtek. Földerítettem ennek a kuszatörténetnek a jogi hátterét, és a szálak egészen Mársa Szentgyörgyig vezettek, Szentgyörgyi Albert még ma is élő özvegyéig. Fölvettem vele a kapcsolatot, kiutaztam hozzá Bostonba, nagyon sok mindent megmutatott helyben, Woods Hallban, megmutatta, hol laktak, merre jártak dolgozni, kirándulni, hol sportolt, szörfözött a professzor úr, és volt alkalmam megnézni a Tengerbiológiai Kutatóintézetet, ahol életének utolsó évtizedeiben a munkásságát folytatta. És nem sokkal ezt követően megegyeztünk vele, hogy a termékkörünk egy jelentős részét Szentgyörgyi Albert néven tudjuk forgalomba hozni. A közelmúltban a cég megújította együttműködési megállapodását a Szegedi Tudományegyetemmel. Céljuk, hogy közös kutatásfejlesztési tevékenységet végezzenek a gyógyszerkutatás, a gyógyszergyártás és a termékfejlesztés területén. Egy átfogó együttműködési szerződést írtunk alá, amelynek keretében vélhetően új terápiás területekre, táplálékkiegészítők és esetleg gyógyszerek fejlesztésével kapcsolatos együttműködést tudunk megvalósítani. Tőlünk jönnek részben az irányvonalak, de a konkrét ötletek a klinikáktól, tanszékekről jönnek. Minden tanszéken van egy ötlet, ami ott lapul a fiókban, és arra vár, hogy valaki megvalósítsa. A tudományos kutatásban való részvétel, az egyetemi kapcsolatok mellett természetesen az üzlet fejlesztése is fontos a cég életében. 11 évvel ezelőtt saját leányvállalattal jelentek meg Szerbiában, ahol mára már az 5. legnagyobb szereplő lett a gyógyszertárpiacon a szegedi központú vállalatcsoport. Szerbiában egy speciális lehetőségünk volt. A válság kapcsán a gyógyszer nagykereskedők nem fizettek, és azért, hogy be tudjuk gyűjteni tőlük a pénzt, gyógyszertárakat nyitottunk, és így a két pénzügyi mozgást szembe tudtuk állítani egymással. És egy viszonylag gyors gyógyszertár akvizíciót hajtottunk végre. Így jelenleg 65 gyógyszertárunk van egész Szerbia szerte, tényleg a Vajdasságtól egészen a déli bolgár határig rendelkezünk gyógyszertárakkal. Az idei év során megnyitottuk a leányvállalatunkat Szlovákiában, és a szlovákiai regisztrációk elkezdődtek. Terveink között szerepel, hogy Romániában is indulunk, illetve a termékeinket szeretnénk néhány igazán erős, nagyobb nyugat-európai országban is regisztrálni.